Melyik Anna? Külföld. A Puskinban sírtam először Pesten. Valami buta filmre ültem be egy nevetséges vígjátékra. Másra már nem volt jegy. Másra már nem volt pénzem. És nevetett a moziban ülő másik hat ember. Hosszú könnyeim lecsúsztak az arcomon, a nyakamon, végig egészen a dekoltázsomba. Már sírva kértem a jegyet. A kasszánál a nő nem nézett a szemembe. És ennek először végre örültem, mert akkor még kerestem a tekinteteket Pesten. Szerettem volna, hogyha bárki megkérdi az utcán, hogy mégis mi fáj, vagy ha legalább néznek rám. Nekem évek kellettek, hogy rájöjjek, itt még csak vendég sem vagyok. Csak egy társadalmi probléma. Vagy egy nemzeti zűrzavar tartozéka. És egy problémának jobb, hogy nincsenek könnyei, szemei. Tűrni kell. A villamoson, ha kanyarodik, vagy ha finoman fékez, itt nem simulnak a nőkhöz a férfiak. Nem érintik a vállukat. Nincsenek véletlen egymáshoz hajlások. Pesten a férfiak nem nézik a nőket. Pont úgy lesnek ránk, mintha szégyelni kéne magukat. Mintha a nők nem tudnák. Mintha a nőket nem is kellene nézni. És csak a munkások fütnyetenek kötelességből a nők után. Pesten furcsák a férfiak. És furcsák a nők. És én egy ideig hittem, hogy vajdasági lányként inkább vagyok érdekes, mint félelmetes. De a magyar fiúk hátrébb léptek, hogyha megmondtam, honnan jöttem. A bevándorlási hivatalban, az egyetemen azt mondták rám, hogy szerb vagyok. És nekem először vicces is volt az ötlet, kis fölényességgel ki is nevettem a tudatlanságukat. Lehet csak én nem értettem, miért mondják rám, hogy én szerb vagyok. Egyszer egy pesti fiúval beszélgettem. És ő is, mint minden pesti fiú, színlelt intelligenciával próbálta menteni menthetetlen sármiát. Okossággal próbálta leplezni szorongós tekintetében a dühöt. Megkérdezte tőlem, milyen volt élni a háborúban. És én meséltem neki. A számomra természetes üres polcokról, fátlan karácsonyokról, a játékos áramszünetekről, a detonációtól remegő ablakokról. Nézett rám hosszan, mint aki érteni akarja az érzéseket. Azután megkérdezte, te is öltél bosnyákot? Az egyetemen azt mondták, hogy hamisítom a papírjaimon álló adataimat. Mert annak ellenére, hogy a nevem ékezet nélkül Terek az útlevelemben, én mégis Teréket mondok. Nevettem. Szerbül ékezet nélkül írják, de hát attól én még ékezettel vagyok. Úgy ejtem. Azt mondták, rendőrt kéne hívniuk, és ne nevessek, inkább örüljek, hogy ilyen elnézőek velem. Mellettem egy amerikai diák kérte ki hallgatói jogviszonyát. Érdekes módon, nem fonetikusan olvasva mondta ki a nevét. És az is érdekes, hogy ebből nem is lett baj. Aztán sírtam én szinte mindenütt Pesten. A várban, jégpályán, hűvös völgyben, a metrón, a libegőn, a Moszkva téren, a Lánchídon, Zuglóban és Kőbányán, az Asztóriánál esőben, a Városligetben, napsütésben. A tekintetek mindig elsiklottak mellettem. Ebben a városban nincsenek tekintetek. Ebből a városból nem lehet kitekinteni. Menekülni kéne. De látni sem lehet innét a
kiutakat. Aztán lassan a hosszú könnyek egészen rövidek lettek. Ma már úgy nézek szemekbe, hogy nem keresek válaszul tekinteteket. Már nem nevetek ki leszervezéseket. Megelőzendő, nem mondom, hogy honnan jöttem, mert nem tudom, hogy hová tartsak, és hogy kihez tartozzak. Ők szeretnek választani. Lehet, én mégsem vagyok magyar. Nekem már nincs szép, középzárt E betű. Nekem kezd eltűnni az akcentusom. És csak pár beékelt szerb szó és káromkodás jelzi, hogy nem vagyok teljesen magyar. Rajta már nem látszik, hogy szakadt júgó vagyok. Rólam nem tudja senki, hogy nem tudok vízum nélkül bárhova utazni. Hogy az országhatáron az összehajtogatott alsóneműmet is darabonként átnézik. Rólam nem tudja senki, hogy alig van a pesti élethez pénzem. És hogy dolgozni a munkanélküliségbe fogok menni haza. De rólam üvölt, ha testem keresztbe feszül is, hogy máshonnan jöttem. Sohasem tudnék beilleni közéjük, mert én már nem akarok hozzájuk tartozni. Már nem tudok belesimulni a szabadkai tájba. A lábnyomaimat a sár is visszadobja. Már nem ismerem a főtér minden négyzetméterét, én már nem tudom, hány dinárba kerül egy liter tej, egy vekni kenyér. Itthon nem tudok örülni a szerb üvöltözésnek. És félek, hogyha a férfiak egymást verik az utcán, és hogy már megint keverem a pádezsokat. Már zavar, hogyha nem tudok hajnali fél ötkor bárhol sóspercet venni. Vagy a városi buszokra több mint 10 percet kell várni, hogy az épületek nem is olyan magasak. Engem itthon is bántanak. Csak egy másik akcentus miatt. Nekem nincs saját hivatalos nyelvem. És csak kevert kultúrám van. Már mindegy, hogy milyen nyelven kérem a kenyeret a boltban, és hogy a szeretőm magyarul mondja el, hogy kellenék neki. Nekem már mindegy, hogy decemberben van-e karácsony. És hogy hanyadikára esik új év. Nekem már mindegy, nemzetileg hova sorolnak. Pedig jó lenne végre valahol valóban külföldinek lenni.